Na sziasztok, itt vagyunk az Extreme Balaton Carolina hajójának a fedélzetéről, és épp János és Andrea ül itt a hajón. Hát kíváncsian kérdezem, hogy milyen élmények érték itt Andrát, aki a mai napnak a főszereplője volt. Szia Andrea, mesélj valamit! Hát először is nagyon-nagyon jól kezdődött a napom, kaptam egy hatalmas nagy csokor virágot, egy kosarat és egy május 1-i kirándulást a Balatonra, ami hajókázással lett egybekötve, és a hajókázás során óriási meglepetésért, és képzeljétek, mit kaptam? Hát talán nem egy eljegyzési gyűrűt. De igen, pontosan, jól gondolod, jól látjátok, úgyhogy nagyon-nagyon nagy meglepetés volt, állom az egész, nagyon szeretem, úgyhogy a vőlegényem most már hozhat azért. Nagyon jó, várunk titeket szeretettel vissza a fedélzetre, és örülünk, hogy itt voltatok. Köszönjük, biztos, hogy jövünk még.